A rendszer lehetővé teszi tetszőleges raktár létrehozását. Ezt a raktárkezelésen belül a raktárok menüpontban érjük el. Új raktárat létrehozni az új felvitel gombra tudunk. Az azonosítót a rendszer automatikusan lépteti, rövid megnevezést adhatunk neki, de nem kötelező. Ezen kívül a megnevezést adhatjuk meg a raktárnak, ez viszont kötelező. A kötelező beállításon kívül még két további beállítást módosíthatunk egy raktár esetében. Az egyik az értékesítési raktár. Ez azt jelenti, amennyiben nem pipáljuk be, akkor ezt a raktárat kimenő irányú bizonylaton, például egy kimenő szállítólevélen nem fogjuk tudni kiválasztani. Nyilvántartási árszámítás alapját képezi, amennyiben ezt a csekket nem töltjük ki, akkor ebbe a raktárba mozgatott termékeket esetében nem számol a rendszer nyilvántartási árat. Ezeken a beállításokon kívül megadhatjuk még a raktárnak az idegen nyelvű megfelelőjét. A rendben gombbal létre is jön az új raktárunk, amiben rakhely nélküli raktározást tudunk végezni. Ha ezt rakhelyesíteni szeretnénk, azt majd a rakhelyes videóban megmutatom. Amennyiben szeretnénk módosítani a rakhely megnevezésén, beállítását a szerkesztés gombbal tudjuk megtenni. Ha egy új raktárat szeretnénk létrehozni ezekkel a beállításokkal, akkor használhatjuk a másolás gombot, vagy ha még nem mozgattunk a raktárban készleteket, akkor a törlés gombbal tudjuk azt törölni is.